az üzenet. Mit csinálsz? Rallizunk. Jobb kettő. Balra 3, föl 2. Várjál. Egyenes F1 váltó, nézd. Egyenes F1 váltó. Fullba nyomd a gáz. Várjál. Nem, semmi gond. Vonatot látok. Semmi gond, vonat nincs. Balra. Egyenesen, full gázzal. Taxis fordul. Feladtál vezetést. Feladta, bazd meg. Akadályoz az utunkban. Rossz irányba fordul. Hát mit csinál? Mit csinál? Genyal. Köcsög. Nem tudja, bazd meg. Jobb 2-3 vissza. Piros a lámpa, bazd meg.